Sziasztok, én Szandi vagyok, és ebben a mai videóban megint egy ilyen SP, mármint hogy nem megint, de egy SP-et hoztam el nektek. Egy ilyen iskolásot, amit nagyon utálok. Mikor ide írva? I will not SP Mr. Nightmare School. Dig! Ennek a sulinak az a neve, hogy Mr. Nightmare School. Azaz a rémálom iskolája. Hát az amúgy igaz. De induljunk el. Kurva. De hagyjál már! Ó, de jó. De jó, de jó, de jó, de jó, de jó. Come on, girl! Remélem, jól fele megyek. Most merre kell mennem? Ja? Hopp. Yes! Hoppika, moppika, hopp. És megint egy hopp. Egy ugrás, hopp. És még egyszer hopp. Majd egymás kezét megfogjuk. Gyere te is velünk járni a táncot. Hiszen szuper ez a nyuszi tánc. És egy bébéket, hogy mennyire táncol. Hiszen szuper, de mennyi már van? Fogykos. Fogykos! Kurva anyád. Ti a táncot. Hiszen szuper ez a nyuszi tánc. És hogy pippinként, hogy mennyire táncolsz. Hiszen szuper ez a nyuszi tánc. Zsebi? Kiskutya. Zsebi? Na dik, ez mi volt? Na Zsebike, te most megint mit csinálsz? Hiszen szuper. De nem is érdekel. The power. Ez az. Gyerünk, come on. Szabaduljunk már ki ebből a gonosz iskolából. Gyere te! Most akkor erre? Ez létre? Ja, azt hittem ajtó. Gyere te is velünk járni a táncot. Ez a zene megragadt a fejembe, és nem tudom kiverni a fejemből. Most kergetni fog? De mi a fa? Ez mi? Ez mi? Hagyj, kérlek. Hagyj békén. De fú, ilyen nincsen. Van ide írva, it's still here. Bocsánat a hangzóért.
De ez nem ér, hát gyorsabb, mint én. És merre? Ja, becsukodott. Hosszú lesz ez a videó, már érzem. De mi? Gyere te is velünk járni a táncot. Geci! Bazd meg! Bocsánat. Na, de olyan ideges vagyok amúgy meg, hogy ilyen túrós bukta csuszával. Tiszta béna vagyok. Gec. Gec! Gec, gec, gec. A, B, C, D. Na most ezt kellene ezt az izét átjutnom. Na igen, és ez mi? Jaj! De ilyen nincs, megint visszafele haladok. Hát most mi van velem? No, megbolondultam, vagy mi van? Ha éledjél már újra. A, B, C, D. Kurva anyád. Hogy A, B, C, D. Gyere te is velünk jár. Ne kapjál, légy. Adja! De vagy, de. Hát ez könnyű volt. Gyere te velünk járni. The G. Find the tree button. Ilyen nincs. Ilyen nincs. Ez az. Igen, gyertek utánam, és kapjatok el. Igen, gyere. Gyere, kapj el, ennél már nem lehet. De nem látok tőled semmit. Jó, gyere te, kis gay képű. Hát de mi? Ezek szerint akkor a lépcső felé jönnek. Jó, kösz. Akkor erre megyek. De ez most mi? Na, ne gyertek már utánam, ti. Porhanyó porontyok. De ide is feljött. No, azt meg hogy? Van egy olyan sejtésem, hogy ebből 2 rész lesz. Ne. Jó sikerült. De miért sötét minden? Most. Miért sötét minden? Jó gyorsan újraéledek. Irónia volt. Igen. A, B, C, D. Okay, come on, girl.
Okay, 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 bitch. Bitch. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Oui, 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 oui. Hogy a kurva anyád? Na, te, hülye gyerek. Miért esek le mindig? A, bej, csej. És jön a dej. Most ezt nem ugram át. Jó, ez az, végén még sikerülni fog. A, bej, csej, dej. Hopp, hopp, ez is hopp, ez is hopp. Na, ez vajon mi? Nem, ezt nem. Ezt nem csináltad velem. Te ezt nem. De mi a fasz? Azt nem iszom, tojat iszom! Van időm, bitch! Azt nem iszom, tojat iszom! Tudod mit? Örüljél, ennyit is kaptál. Hun vagy? Nesze. Na te hozzám ne közeledjél. Ne. Hagyjam már. De várj, az se jó, ha közel jön hozzám, mert lekaszabol. És ennyi kellett, érted? Na jó van ez. Hun vagy? Hajj meg, csáj, bitch. Nem megyek haza. Szia, ez jó nap volt. Na, üljek már be. Dick. Na, szia iskola, remélem meghalsz. Mindannyian meghaltok, remélem. Remélem, hogy ebből a szariskolába senki nem fog járni többet. Kell valakinek finom géppisztoly? Ingyen adom.